Üdvözlöm Önöket, Marvai Péter szerkesztő, a Hetek Originals, és itt a vendégünk a vonalban, Somkodi Bálint biztonságpolitikai szakértő. Köszönöm, hogy itt van velünk. Köszönöm szépen a lehetőséget, üdvözlöm a hallgatókat. És ahogy nézőink, hallgatóink megszokhatták, szombat reggel óta gyakorlatilag folyamatos élő kapcsolásokkal, interjúkkal, elemzésekkel követjük az izraeli eseményeket. Nem tudjuk még mindig a pontos áldozatoknak a számát, 800 fölött van a legutóbbi hivatalos adat, de ezekből is már egyértelmű az, hogy Izrael történetének a holokauszt óta a legsötétebb napja volt, október 7-e, és az eseményeknek most sincsen még vége. A mai délutáni hír szerint körülzárták, jostromgyűrűbe fogták Gázát. Ez mit jelenthet? Ugye azt olvastuk, hogy elzárták az elektromos áramot, élelmiszerszállítmányokat. Mire készülhet ez alapján az izraeli hadsereg? Mindenképpen az első lépésben meg kell, hogy erősítsék azokat a védelmi vonalakat, ugye a korábbi határkerítést, azokat az őrállásokat, amelyek meggátolták azt, hogy a terroristák eddig is kijöjjenek Gázából. Ugye ezek a hírek, ezek valósak, nyilván egyébként valami hasonló már folyamatban, hogy pontosan nem lehet tudni, hogy hol tart a hadművelet, akkor az első lépésben az úgynevezett zónát kell megerősíteni, amiben olyan lépések várhatóak, hogy a utánpótlási bázisoknak, illetve azoknak a területeknek a kijelölése van folyamatban, amit utána a területre belépő alakulatok fognak használni, akár onnan szállítják a lőszer, üzemanyag utánpótlást, ide viszik a sebesülteket, tehát egy olyan fajta logisztikai előkészületek szükségesek először, amelyek utána a támadó műveleteknek az alapját képezik. Ugye hírek szerint ez van valószínűleg folyamatban. Ugye miután a kormány, Netanyahu kormány elrendelte a Hamásznak a, nem is tudom milyen szavakat használt, talán minél súlyosabb megbüntetését, vagy valami ilyesmi kifejezést használt. Ez gyakorlatilag egy katonai akciót jelent, amelyben a gázai övezetben felkutatják és megsemmisítik a Hamásznak azokat az erőforrásait, amelyek ezt a támadást lehetővé tették, és amelyek a jövőben egy hasonló támadást lehetővé tehetnek. Ugye egy dolog az, hogy most a Hamas fegyverraktárai, parancsnoki központjai, megerősített állásainak a felkutatására kell indulni, de ezt a helyzetet szinte felfoghatatlanul megbonyolítja azoknak a túszoknak a helyzet, akiket a Hamas és a vele szövetségben lévő iszlám dzsihád magukkal hurcolt, sőt olyan hírek is voltak, hogy még azért sem tudják pontosan az fogvaejtett izraeli túszoknak a számát, mert amikor így megnyílt és áttörték a határkerítést, akkor tömegével özönlöttek át palesztinok, úgymond civilek is izraeli területre, és voltak, akik közülük is vittek magukkal izraeli foglyokat, tehát vannak úgymond ilyen privát túszok is. De ha csak azt a 130 személyt nézzük, amit hivatalosan tudni lehet, ennek az ő helyzetük hogyan bonyolítja meg ezt a katonai akciót, hiszen nem lehet egy frontális támadást indítani Gáza ellen, nem utolsósorban egyébként a gázai civil lakosság miatt sem. Az régóta közismert tény, hogy Izrael rendkívül érzékenyen reagál és óvatosan lép föl abban az esetben, hogy izraeli állampolgár esik fogságba vagy kerül terroristák kezére, úgyhogy emiatt várható az, hogy maximális figyelme vagy óvatossággal fog eljárni a kormányzat. Egy dolgot azonban nem szabad figyelmen kívül hagyni, hogy van egy nagyon komoly nyomás a Netanyahu kormányzaton abban az irányba, hogy valamit tegyen. Tehát ez egy olyan, hogy mondjam, egy nagyon rendkívül kellemetlen helyzet, amiben a hagyományos kalkuláció, a hagyományos szempontok előfordulhat, hogy háttérbe szorulnak, ugyanis ezeknek az embereknek egy része előfordult, hogy már nem is él egyébként. Ugye láttunk felvételeket brutálisan megvert túszokról, illetve idős emberekről, akikről elmondták, hogy a gyógyszerék nélkül akár napokon belül is kritikus egészségügyi állapotba kerülhetnek. Tehát lehet egy olyan megközelítésnek a döntésnek, nem mondom, hogy így van, hiszen nincsenek erről információink, de lehet egy olyan megközelítésnek a történetnek, hogy már a túszok élete egy kiemelt fontosságú szempont, de nem ez lesz az az elsődleges tényező, ami meghatározza a katonai műveletnek a menetét. Nyilván egy légibomba az nem válogat terrorista és túsz között, de szárazföldi műveletben a katonáknak bizony van lehetőségük ezt a fajta különbséget megtenni, viszont ebben az esetben az izraeli gyalogság veszteség is várhatóan meg fog nőni. Úgyhogy igazából nem lehet tudni, hogy mik a fő szempontjai ennek a támadásnak, mik az utasítások, mik a parancsok, ami alapján megindul a támadás. Én úgy
gondolom, hogy elkerülhetetlen az, hogy egy hasonló túlszabadítási akcióban a túszak egy része életét veszítse. Ez nem az entebei repülőgép eltétés, ahol egy csoportban voltak a túszok nagyjából ismert helyen, hanem itt bizony valószínűleg mindenkit más és más helyszínen vittek, pontosan azért, hogy akár élőpajzsnak használják őket, akár pedig tárgyalási alapnak. Igazából erre az aljas és nehezen megfogalmazható szinten brutális támadásra semmilyen kormányzat, nem hogy az izraeli, nem semmilyen kormányzat nem reagálhatna úgy, hogy tárgyalásokat kezd. Nyilván a túszok élete nagyon fontos, és ahol lehet megpróbálják őket kiszabadítani, de valamilyen szinten minél hamarabb a kormányzatnak katonai választ kell adni erre a problémára. Talán egyébként a fogoly cserélővel a tárgyalás amiatt is irreális lehet ebben a helyzetben, mert emlékezhetünk arra, hogy 2006-ban, amikor Gilad Shalitot egy izraeli közkatonát elraboltak, és utána nem tudtak kiszabadítani, akkor végül több mint 1000 palesztin terroristáért cserélték őt ki. Hogyha ezt a matematikát nézzük, én úgy tudom, hogy kb. 4600 palesztin fogoly van, izraeli terrorista van izraeli börtönökben. Most ha mind kiengednék, amiről természetesen nem lehet szó, akkor is az néhány izraeli fogolynak a szabadulását jelenteni ebben a fölállásban, tehát valóban ez nem tűnik egy opciónak. Egyébként milyen kihívásokkal nézhet szembe az izraeli hadsereg? Ugye Gázát azt lehet tudni, hogy évek, sőt évtizedek alatt megerősítették egy ilyen terror labirintussá. Milyen módon harcolt, még hogyha most a túszoknak a kérdését ki is veszük ebből a képletből, akkor milyen kihívásokkal szembesül az izraeli hadsereg? Az első és legfontosabb talán az, hogy egy teljesen ismeretlen terepről van szó, amin nem csak, hogy minden egyes ajtó mögött lehet valami kellemetlen meglepetés, egy géppuskától kezdve egy aláaknázott helyiségig, hanem maga az ajtó, sőt maga akár már a folyosó is alá lehet aknázva. Akár ilyen elég egyszerű, a vietnami háborúban is használt booby trapnek nevezett kisebb sérüléseket okozó tüskékkel, beásolt, földbeásolt lőszerekkel vagy egyébekkel, egészen addig, hogy az egész folyosókon talán lehet aknázva. Tehát innentől kezdve egy klasszikus kutatással és területnek az ellenőrzésével járó művelet óriási kockázatokat rejt magába, mert bármikor előfordult, hogy az ellenség rárobbantja a gyalogságra a folyosót, a szobát, a házat, vagy magát az egész épületet. Tehát én azt tartanám valószínűleg, ugyan vannak izraeli tapasztalatok arról, hiszen több alkalommal szükség volt a gázai övezetben folytatott katonai műveletre, de én azt tartom valószínűleg, hogy egy sokkal összetettebb művelet indul meg, amelyben bizonyos területek ellenőrzése mellett a lakosság mondjuk így, hogy mondjam, együttműködése nélkül próbálják meg azokat a területeket átkutatni, és azokat a területeket ellenőrzés alá vonni, ahol a túszok esetleg lehetnek, és a második fázisban biztos, hogy valamilyen szinten a Hamász képességének a megszüntetése ez a feladat. Ezzel az a probléma, hogy ugye ez elkövetetlen jelentős gyalogos veszteségekkel fog járni, úgyhogy én megmerem kockáztatni, hogyha valamilyen szinten sikerül túszokról megállapodni, vagy a túszok helyzete és a túszok életben maradása nem megerősítető, akkor pedig egy olyan fajta teljes és totális hadművelet veszi kezdetét, ahol az ellenállás legkisebb jelére tüzérségi vagy légi bombázás lesz a válasz. Úgyhogy itt igazából bármilyen és minden lehetőség az asztalon van. Egy ilyen súlyú, egy ilyen fajsúlyú támadásra én úgy gondolom, hogy a Netanyahu kormányzat maximális erővel fog válaszolni, jelentsen ez bármit is. Mit lehet arról tudni, hogy a Hamasz milyen fegyverekkel rendelkezett? Ugye ismerjük a rakéta állományát, hogy az elmúlt években több tízezer rakétát halmozott föl és lőtt ki izraeli területekre. Ezek most egy ilyen fajta hadviselésben és konfliktusban valószínűleg nem játszanak szerepet. Ezen kívül kézi fegyverekkel rendelkezik a Hamasz, vagy van olyan arzenálja, amivel akár az izraeli hadseregnek a felkészültségével is szembe tud szállni? Az biztos, hogy kézi rakétatörő, kézi várólindítható rakétákkal rendelkeznek. Ezek egy része valószínűleg páncértörő eszköz, a másik része valószínűleg lévédelmi eszköz. Úgy gondolom, hogy a jelenlegi információink, vagy a jelenlegi elképzelésünk, vagy információk nincsenek. A jelenlegi elképzelésünk szerint a Hamas ugyanaz a könnyű gyalogos harcmodort folytatja, amit a Hezbollah mutatott egyébként 2006-ban, amely nagy részt az izraeli tüzelő fölény miatt nagyon nagy részt a bunkerekre, a fedezékekre épít,
és emellett a kiépített védelmi állások mellett pedig a kezdeményező készségére és a mozgékonyságra a könnyűgyalogságnak. Én nem tartom valószínűleg, hogy állványos páncélzott rakétáknál, hogy a szovjet gyártmányú Kornetnél és az iráni változatainál komolyabb fegyverekkel rendelkezne, se tüzérség, se egyéb eszköz elméletileg nincs a kezébe. Ez persze nem jelenti azt, hogy nem sikerült valahogy becsempészni a gázolajvezetbe, de nem tartom valószínűleg, hiszen a céljaikat sem szolgálná, hiszen igazából ezeknek az eszközöknek nagyon ritkán van akkora lőtávolsága és pontossága, hogy az izraeli tüzérséget elérjék például vele. Sokkal hasznosabb, hogyha ezek vagy valószínűbb az, hogy a könnyűgyalogság kézifegyverei azok, amelyek a rendelkezésükre állnak. Voltak olyan hírek, a Newsweeknek még egy nyári interjúja került most újra elő, amelyben egy izraeli védelmi vezető arról nyilatkozott, hogy akár az ukrán háborúból is kerülhetnek Iránon keresztül a gázai övezetbe fegyverek, Javelin rakétaelhárítók, eszközök. Ez egy reális feltételezés? Abban indulunk ki, hogy a CIA szerint az Ukrajnának szállított fegyvereknek egy 30-40%-a nem jut el a csatamezőre, akkor ez teljesen reális elképzelés, ugyanúgy a Stinger légvédelmi rakétával, mind a Javelinből is elképzelhető, vagy az AT-4-es páncélzott rakétával elképzelhető, hogy Ukrajnából került a Hamas kezébe, de én inkább azt tartom valószínűleg, hogy az iráni szovjet gyártmányú, vagy szovjet eredetű eszközök másolatai, vagy pedig saját fejlesztésű iráni eszközök azok, amelyek a rendelkezésükre állnak, de igazából bármit felhasználhatnak, hiszen a képeken látott felszerelésnek a jelentős része is rendkívül vegyes eredetre utal. Inkább az az aggasztó, hogy olyan szinten felkészítettnek és olyan szinten felkészültnek tűntek az alakulatok is, illetve az irányító központnak a jellege is, amely arra mutat, hogy egy eddig arab milíciát, vagy a Hamász nem egy hadsereg, hanem inkább egy terrorszervezet, inkább egy milícia, eddig nem látott felkészültséggel, fegyelemmel és készségekkel rendelkeznek, ez az, ami hosszabb távon aggasztó. A Wall Street Journalnek volt egy ma megjelent cikk, amelyben azt állították a lapnak a forrásai alapján, hogy az elmúlt héten, hétfőn Beirutban tanácskozott egymással az iráni forradalmi gárdának a képviselője, vezetője, a Hamas, a Hezbollah és még egy libanoni terrorszervezetnek a képviselője, és ott döntöttek ennek a most szombati támadásnak a megindításáról, és előzetesen több hónapon keresztül ezt már fölkészítették közösen. Ebben az esetben, ezt máshonnan nem erősítették meg, de ebben az esetben, ha bebizonyosodna Iránnak a közvetlen felelőssége ebben a támadásban, az kényszerhelyzetbe hozná Izraelt abból a szempontból, hogy akár Iránnal szemben is föllépjen? Nem. Tehát erre hadásznak kérdezni, hogy nem, ugyanis amíg ténylegesen katonai erővel, ideértve a hivatásos katonákat és a iráni fegyverzetet, tehát konkrétan az iráni kézben lévő fegyverzetet nem válik harcoló félé, ugyanúgy, mint a NATO egyébként Ukrajnába, addig pusztán a fegyverszállítás miatt nem tekinthető hadviselő félnek. Ugye ez több okból kifolyólag is mondjuk így valószínű, hogy nem fognak közvetlen belekeveredni. Arról nem is beszélve, hogy amerikai katonai vezetők is felhívták arra a figyelmet, hogy a kb. 1500 kilométerre lévő Iránt Izrael csak amerikai segítséget tudja megtámadni, hiszen több légtelen át kell repülni a csapásmérőköteléknek, óriási a távolság, amit a vadászgépeknek meg kell tenniük alkalmatlan, tehát légi utántöltés is szükséges, és ugye nem feltétlenül biztos az, hogy minden egyes állam bele fog egyezni abba, hogy használják a légterüket ehhez az akcióhoz. Tehát egy közvetlen katonai konfliktus, tegyük hozzá, szerencsére a távolság miatt nehezebben elképzelhető. Én azt sem tartom valószínűleg, hogy ballisztikus rakétákkal, amelyből mind a két fél bőven rendelkezik, megpróbálnak egymásra csapást mérni, hiszen bármilyen baleset esetén nagyon komoly károk keletkezhetnek a köztes területen lévő országokba, amiért az adott pillanatban felelősséget kell vállalni, és akár kártérítést, akár politikai felelősséget kell viselni az adott félnek. Úgyhogy sokkal inkább harcias retorika várható véleményem szerint, és olyan közvetett akciók, amelyek a titkosszolgálati, vagy akár terrorista támadások, mindkét részt, ugye mindig ennek a megközelítése mindig az adott területen van, tehát nyilván egy iráni atomtudós elleni támadást, például Irán terrorista támadásként ír le a másik oldalon, viszont ez egy titkosszolgálati akció volt. Tehát itt azért ilyen típusú konfrontációt tartok elképzelhetőnek. A Facebookon közé tett egy nagyon érdekes posztot, ugye föltette a klasszikus kérdést, hogy kinek az érdekében állhatott ez a szombati, vagy szombaton megindult támadás sorozat, és három
szereplőt nevezett meg. Nyilván ebből az első az kézenfekvően a Hamas. Egyébként a Hamasra érvényes lehet, az olvastam ilyen véleményt is, hogy tulajdonképpen túlnyerte magát ebben, tehát hogy ő maga sem gondolt ekkora idézőjelben sikerre, tehát pusztításra. Simán benne a pakliba, ugye most nem teszem, hogy hívták a Hezbollahnak a vezetőjét 2006-ban a Vaksejk, aki azt mondta, hogy tudja, hogy az izraeli járőr elleni támadás, amelyben két katonát elraboltak, ilyen hatást vált ki, akkor nem tették volna meg ezt a lépést. De ebben az esetben úgy gondolom, hogy a Hamas pontosan ezzel a hatással számolt, ami bekövetkezett. Tehát több száz vagy több ezer harcosnak a betörése Izrael területére, több száz halott, több ezer sérült, a terrorista terrorizmusnak a legdurvább válfajai az utcán, agyonlőtt emberek és az egyéb, vagy egy autópályán lemészárolt emberek láttán nem várhatnak kisebb hatást, mint ami váratlan be fog következni. Tehát én úgy gondolom, hogy a Hamas pontosan ezzel a hatással számolt, gyakorlatilag visszatette a palesztin kérdést, visszarakta a világpolitika asztalára, mert az kezdett megfeledkezni róla. Rettenetesen szörnyű és egy borzasztó cselekedetnek köszönhetően, de ha nagyon lecsupaszítjuk a tényeket, akkor ezt a magyarázatot kapjuk. Akár olyan áron is vállalták ezt, hogy a saját megsemmisítésüket tették kockára, ami most ugye kilátásba került? Teljes mértékben elképzelhető. Ugye azt nem szabad figyelmen kívül hagyni, és az, amit kevesen emlegetnek, pedig nagyon fontos tényező az eseményeknek, hogy Izraelben hetek, hónapok óta több százezres tömegtüntetések voltak, amelyeket támogató valamikori titkosszolgált és katonatisztek olyan kijelentéseket tettek, amiből mondjuk, ha nyugodtan kimutatjuk, Izrael ellenségei úgy gondolták, hogy olyan szintű megosztottság következett be az országba, amely alkalmasát teszi ezt, vagy lehető alkalmasát teszi az időpontot a támadásra. És ha nagyon szigorúan vesszük az, hogy egy katonai bázist, vagy sőt több katonai bázist, vagy határőrpontot el tudtak foglalni, úgy, hogy azokat védő katonák jelentős részét szinte álmába érte a halálos lövés, ez azt mutatja, hogy sajnos igazuk volt valamilyen szempontból, és ez a támadás, ez gyakorlatilag olyan sok hatást váltott ki, aminek ugye nehéz még megmondani a hosszatávú következményeit, de olyan sok hatást váltott ki, ami megfelel a céljaiknak. Alapvetően azért sok nehezen érthető és megválaszolatlan kérdés van a támadásra kapcsolatban. Az egyik például az, hogy hogyan lehetett, hogy az izraeli települések a gázai övezet mellett hosszú órákon keresztül védetlenül maradtak. Hogy lehetséges az, hogy a gázai határtól 5 kilométerre tartott zenei fesztivál, több ezer fős részvétele zajlott, a zenei fesztiválnak gyakorlatilag nem volt biztonsági védelme, és magukra maradtak, amikor tudjuk azt, hogy egyébként, tehát aki járt Izraelbe, tudja, hogy a legkisebb kávézónak az ajtajában is ott áll a fegyveres őr. Tehát ezekre a kérdésekre azt gondolom, innen most nem tudunk választ adni. Semmilyen szempontból. Ami biztosnak tűnik, hogy nem lehet egyértelműen a hírszerzést, akár a katonait, akár a civilt felelőssé tenni ezért a támadásért, mert olyan szintű hiányosságokra derült fény ezáltal, amelyek messze meghaladják az ő felelősségi körüket. Tehát egy dolog, hogy ha mondjuk így az előrejelzés csődöt mond, attól még adott esetben az adott bázisoknak, határőrrendezési pontoknak, sőt meg nem kockáztatni, hogy kibuszoknak is valamilyen szinten képesnek kellett volna lenni ellenállni. Tehát azok a képek, én magam ugye nem jártam meg Izraelbe, de azok a képek, amik a vállon hordott, bár igaz, hogy nem betárazott fegyverrel sétáló embereket mutatják, az legalább egy helyi szintű masszív ellenállást lehetővé kellett volna, hogy tegyen. Úgyhogy nehéz igazából másra gondolni, mint arra, hogy a politikai megosztottság, a politikai felfordulás az egy ilyen típusú bénultságot eredményezett, amit a Hamas sajnos kimértlen ki is használt. A második szereplő ebben a listában, amit ön fölvázolt, akiknek az érdekében állhatott, az Irán. Mit profitálhat Irán ebből a helyzetből, azon túlmenően, hogy hát nyilván ezt láthatjuk a felvételeken is, rendkívül örült és rendkívül nagy elégedettséget váltott ki az iráni vezetőkből, láttuk parlamenti képviselők is, hogy éjjeneztek az, hogy láthattak tömegével zsidókat ilyen állapotban, ilyen helyzetben, ilyen veszteségekkel. Akármennyi is úgy tűnik, Irán és Izrael között nem egy vallási ellentét feszül, hanem egy teljesen hagyományos geopolitikai küzdelemmel láthatunk, amelyben Izrael, amely joggal érzi magát fenyegetve azoktól az államoktól, amelyek nem ismerik el a létét, és a hagyományos diplomáciai mondjuk minimumokat sem hajlandók teljesíteni,
azzal szemben van egy olyan küzdelem, amely egy egzisztenciás fenyegetésnek azért túlzásra nem mondani, hiszen hál' Istennek senkinek nem áll rendelkezésre olyan típusú eszköztár, amelyek a létét fenyegetnek a zsidó államnak, de biztos, hogy nehezé tudják tenni az életet, és ilyen típusú környezetben Irán az, amelyik leginkább profitál abból, hogy Izrael megszégyenül, talán ez a legjobb kifejezés erre. Tehát mindenképpen az ő mondjuk így politikai, külpolitikai győzelmüket jelenti ez a fajta helyzet, és nyilván az a tény, ami előbb-utóbb nyilvánosságra kerül, mert valószínűleg máshonnan nem kaphattak ilyen típusú fegyvereket, mint Irántól. Kiképzést és egyéb dolgokat nagyon-nagyon nehezen elképzelhető, hogy más ország tudott volna biztosítani, hogy más forrásból kaphatta volna, mint Irántól. Tehát az a helyzet, hogy egy ilyen típusú csapást meg tudott szervezni a közvetetten is Irán, az mindenképpen az ő pozícióját erősíti, akár a belföldi, akár a külföldi területen. A harmadik szereplő, talán ez a legmeglepőbb, vagy úgy tetszik, legérzékenyebb szereplő, ugye Oroszországot nevezte meg a konfliktus haszonélvezőjének. Ez olyan értelemben is vonatkozik, hogy akár tevőlegesen részt vett Oroszország valamilyen módon ebben a pusztító csapásban, vagy egyszerűen a helyzet alakul úgy, hogy egyébként hasznot húzhat belőle? Semmiképpen nem tartom valószínűleg, hogy Oroszország jelenlegi elfoglaltsága mellett tevőlegesen részt vett volna egy ilyen típusú lépésbe. Ráadásul ugyan vannak történelmi analógiái a KGB és terroristák, különösen palesztin terroristák együttműködésének, de ez egy teljesen más környezet volt. Tehát abban a felépülő új világrendszerben, amit a szemünk látára épül ki, abban Oroszország nem kockáztathatja meg azt, hogy bármilyen szinten terroristákkal hozzák összefüggésbe is, terrorizmus szponzoraként legyen megjelölve, hiszen ez a vád már Ukrajna részről is többször elhangzott vele kapcsolatban. Én inkább itt arra gondoltam, hogy az a helyzet, hogy az Egyesült Államok figyelme megoszlik, már pedig az USA nem teheti meg azt, hogy egy bajba került Izraelt nem segít meg szinte minden módon. Ezzel a helyzettel lényegében az orosz-ukrán háború lekerült a palettáról, lekerült a nemzetközi hírekből szinte teljesen, és onnantól kezdve az Egyesült Államoknak amúgy is kimerült fegyverkészleteiből két irányba kellene teljesítenie, ráadásul már nem támaszkodhat arra, hogy a narratívájával dominálja a nyugati világnak az életét, hiszen ez a fajta támadás egyrészt a brutalitása, a véressége, a hevessége és a mérete miatt egyértelműen kiszorítja a hírekből azt az ukrán állóháborút, na most elszóltam magam, azt az ukrán állásháborút, amely egyébként kevés eredménnyel járt és kevés látható sikert hozott, úgyhogy abból a szempontból haszonélvező Oroszország, abból a szempontból állt neki érdekében ez a támadás, hogy ezzel az ő, mondjuk ő által megintott konfliktus kikerül a médiából, és az összes olyan lépés, amit tesz, az sokkal kisebb média érdeklődés mellett fog megtörténni. Ráadásul az egyetlen, mostanra egyetlen szóba jöhető katonai szállító az Egyesült Államok sem tud teljes erővel Ukrajna mellé állni. Tomkodi Bánit nagyon köszönöm, hogy a rendelkezésünkre, hát itt tartunk tehát az izraeli háborúnak a harmadik napján. Remélem, hogy fogunk tudni még az elkövetkező napokban is beszélni majd a fejleményekről. Biztos vagyok benne. Köszönöm szépen a lehetőséget. Köszönöm önöknek is a megtisztelő figyelmet, köszönöm, hogy az elmúlt napokban több mint 1000-en iratkoztak fel a csatornánkra, és már így 45 000 fölött járunk, továbbra is élő adásokkal, interjúkkal és elemzésekkel igyekszünk követni az eseményeket Izraelben, és azért Ukrajnáról sem felejtkezünk el, tehát várjuk vissza önöket a további műsorainkba, és viszontlátásra. Látásra.